Üdvözlöm Önöket az e-heti garázsban, méghozzá a 600. garázsban. Nézőink kérésére vissza fog térni a lap timing szekció, magyarul köridő szekció, és természetesen itt van velem Walter Csabi is, akivel majd ismét összemérjük a tudásunkat. Csabi, 2 éve voltunk itt. Ennyi kihagyás után mit vársz most ettől a köridőtől? Elsősorban az, hogy jól érezzük magunkat. Azon kívül nem tudom, tényleg 2 éve forgattunk itt utoljára, körülbelül néhány hónap eltéréssel. Hát minden megváltozott. Remélem, mi annál jobban tudunk vezetni, mint akkor tudtunk. Hát te legalábbis biztosan. Ha rosszabbul, az baj. Igen. Ahogy ugye az 500. adásnál is készültünk, azért elárulhatom előre, hogy most a 600. adásnál is készültünk különleges autókkal. Úgyhogy szerintem döntsük is, hogy mi legyen az első autó. Mi is legyen, valami izgalmas kellene. Hoppá, hoppá! És megjött a vendégünk, vagyis a visszatérő vendégünk. Rutinból nyomom. Hát akkor Bézi, először beszélgessünk arról, hogy ugye eltűntél a képernyőről gyakorlatilag több mint 1 évig. Konkrétan. Mi történt veled? Ugye nem nagyon avattuk be a nézőket, de mondd el inkább te. Volt egy versenyautós balesetem, aminek egy kisebb csigolyatörés lett az eredménye, aminek az eredménye egyébként jelen pillanatban a kerekesszék. Szerencsére az 1 év rehabilitáció alatt már eljutottam odáig, hogy tudok vezetni. Nyilvánvalóan átalakított autót első körben, tehát ilyen kézigáz és kézifék van benne, de hát legalább már magamtól közlekedgetek, és rendkívül jól hajtom a széket, az nagyon gyúrós a felsőtestre, de szerintem nem erre kíváncsiak a nézők. Én nagyon örülök, hogy itt lehetek veletek újra, hiszen azért a köridő rovatban túl sok feladatom nincs azok kívül, hogy csesztesselek benneteket és vicceskedjek, úgyhogy ezt megpróbáljuk újra kezdeni. És azt gondoltam, hogy a 600. adásra, ha már így újra összeállunk, akkor mindenki hozzon egy olyan autót, amit azt gondol, hogy majd nagyon jó lesz ebbe az adásba. Hát én nem tudtam variálni, ugye egyet tudtam hozni, amelyikkel járok. Ez amivel elütöttél? Nem ütöttelek el, hanem finoman oda gurultam, jelezvén, hogy megjöttem. Na, akkor mondd el, hogy ez milyen autó. Ez egy 10 éves BMW, 330xi, összkerék meghajtású, 272 lóerő. Azt gondoltam, hogy nézzük meg, és ha már visszatértem meg, ha már azt mondom, hogy tudok vezetni, azt gondoltam, hogy kihívlak benneteket egy versenyre, hiszen ti valószínűleg még nem vezettetek ilyen kézigázas autót, főleg úgy, hogy szemét módon le fogom kötni a lábatokat, hogy véletlenül se tudjatok segíteni. És akkor menjünk egy versenyt egymás ellen, nézzük meg, nyilvánvalóan ti fogtok nyerni, mert nekem azért a kezem gyengécske, de hát majd azért az első féktávra kíváncsi leszek. Úgyhogy föl is ajánlom, hogy nem kell most játszani, megyek én elsőnek, nézzétek meg, hogy milyen, úgyhogy szerintem csapjunk is bele, hiszen van egy pár autó még a tartalékban. Én azt gondolom, hogy ez lesz a leggyengébb, de hát majd meglátjuk. Na, indul! Kicsit kikormolódik a gép. Hát nem megy vele azért gyorsan, valljuk be. Már az utcán. Szerintem most megy vele először igazán gyorsan. Szerintem leszünk bajba. Biztos vagyok benne. Vezettél már bármit, ami kézzel adod a gázt? Hát dehogy vezettem. Hát de jetskit, igen. Na, se kar. De az nem ilyen húzni, vonni. Egész ügyesen megy. Ahogy ismerem, komolyan is veszi ezt a küzdelmet. Azért látszik, hogy ez nem egy sportkocsi. Megtiszteli a kanyarokat. Igen. Hát majd mi is, mert azért ne törjük neki össze. Ja, persze. Azért 2 év után azért rázódjunk vissza, ez arra nagyon jó lesz. Ja, kézigázos. Kézigázzal. Figyelj, egész korrektül, még vissza is váltak. Rutintalan, mert nem esve rakta ezek szerintem. Aha, lehet, igen. Az idő 1:01:27. Azt tudjuk, hogy ez hova jó, kb? Vissza Navara. Navara. Hűha! Visszatértem, mint egy lassabb bumeráng. Na, milyen volt? Meglepő. Egyébként egy kicsit nehezebbre számítottam. Ugye a fogás miatt a kormányzástól nagyon félek, hiszen csak egy kézzel tudsz kormányozni, mert a másikkal folyamatosan a gázkart kell akkumulálni. Mert vagy kitalálod a sebességet előre a kanyarba, és akkor tudsz 2 kézzel kormányozni, csak akkor nem javítasz bele. És ugye inkább féltem, hogy hát ha kell javítani, és akkor egykezeztem, és azt hittem, hogy nehezebb lesz fordítani, de szerencsére nem kell olyan sokat fordítani, hogy bajba kerültem volna. Úgyhogy egyébként pozitív a csalódás, az idő nem tudom milyen. Nissan Navarás. Az nagyon jó. Mi tudjuk, hallottuk. A váltója S-be, hát
Ez volt? Ne beszélgessünk róla. Jó. Ki a következő? Egy kérdés. Na. Amikor elengeded a kart, akkor mit csinálsz? Akkor olyan, mintha lelépnél a gázról, az egy ilyen laza motorfék. motorfék. Igen, tehát az menekülő elméletileg, Aha. csak hát elengeded a kart, onnantól fék sincs, ugye? Ja, hogy fék sincs. Ha tolod, akkor fékez. Igen, majd csak ha tolod, akkor fékez. Én megyek vele másodjára, mert én már láttam ezt, és akkor ő meg úgy meg lelkileg. ugye nem Mikor már jó segítettünk meleg. semmit. Jó, oké. Akkor maradjatok, én elindulok. Én nem maradok, mert én azért ellenőrzöm, hogy bekötöd a lábadat. Ja, jó. Anyám! És ez biztos, hogy te ebben, hogy ez jó ötlet? Ez a legjobb ötlet. Auf Wiedersehen, Kápor. Köszönjük! Én azt nézegetem, hogy nincsenek ilyen kék füstök belőle. Nem, előbb egy pici füst jött ki, ahogy gáztattál, de nem Aha. kék, csak egy pici ilyen valami lerakódás, semmi extra. De az első gázadásnál utána semmi. Jó, mondjuk miután a városba járok vele, tudod, tehát Hát valószínűleg nincs is igen. kikormolva, Igen. tehát most szerintem ez azért ott tesz neki, hogy itt vagyunk. Figyelj, Ha hát akarod, körözünk itt vele. várjál, majd hívlak, de szerintem nem akarod. Figyelj, az úton megy, ez egy jó hír. Nagyon kíváncsi leszek a fejére, mikor kiszáll. Aha, az egyetlen gyors tempóból a fék, Igen, tehát... ott az úgy. Na, de ott elfordult rendesen. Igen, jó lesz ez. Most arra kezd érezni. Hogy a 6. körben már jó menne, Hát, csak elsőre nehéz. csak nincs 6 kör. Persze, én most könnyen beszélek, majd Igen, de mindjárt. ezt egyébként a nézők szerintem továbbra sem nagyon hiszik el. Vigyorog! Jobb volt neki, nem váltott vissza. Igen. Az azt jelenti, hogy nagyobb Itt egy tempóval, picit mert gyorsabban áll. Igen. Szerintem rám ver egy 10-es. 59 2 másodperc. De hogy? Ja, de 1-0-1. 0-1-7, 1, másfél. Hát Másfél. Hát Az teljes. Peugeot Ion mögé, Nissan Navara elé. Jó, ezt nem akartuk tudni. Oké, köszönjük. Az idő nagyon jó. Én szerintem 2 másodperccel, Csabi szerint másféllel vertél meg, úgyhogy nagyon büszke vagyok magamra. 59-7-75. Sok élmény. Mosolyogtál itt az utolsó Itt a végén kanyarban, ez azt nézted. igen. Addigra rájöttem kb. A logikájára, de addig, úristen, én azt hittem, ott elviszek mindent. Tehát ez, hogy úzol egy kart, az egy tök jó dolog. De amikor így elveszed, és így a semmibe gurulsz, és eszedbe kell jusson, hogy így kell fékezni, mert bármit csinálsz, az nem jó. Ne segíts túl sokat. Azért megyek is. Lecsekkolom, hogy bekötöd Igen, a lábad. bekötést, az fontos. Nem kaptam kör nagyon. Jó lesz ez. Jó? Várjál. Úgy? Veretok. Így. Aha, és elengeded. Tudod, Csabi, elkezd haza majd kell még jutnom vele. Hogy? Haza kell még jutnom vele. Jó, jó. Ez csak darabosan lesz. Az a jó hír, hogy a másfél másodperc az egyetlen nem tudja különbség. Ez csak darabosan. Hűha, megfüstöltette. Te is. Én is? Na, Azt és mondtad, így. valami füstöcske volt. Ja, nincs kikormolva. Igen, nagyon kis. Jó, lassan megy szerencsére, oké, meg vagyok nyugodva. És fékezget ugyanúgy, mint én mindenhol. Nagyon furcsa. De szépen néz ki az autó messziről. Egyébként igen. Tehát nagyon Közelről is látványos. szépen Igen, néz ki. igen, nagyon látványos. Ezzel meg vagyok nyugodva, hogy nem látszik rajta, hogy 10 éves. Én meg attól vagyok megnyugodva, hogy azért ennél jobb autó is lesz az adásban. Ettől a nézők is tegyenek megnyugodva, mert Igen. ha ilyenek kellene tele, akkor fölöslegesen kezdtük volna újra. Egy ott, Kapcsolgatok ide-oda. ott már úgy halad ő is. Azért a vérprofi autó Ő is látod, ilyen szögletesen kanyarodik? Persze. Ahogy, hát egy kézzel. Még le is darálja a gumit, nézd meg, hát normális. És neki is jó, mert fönnmaradt a fokozat, nem úgy, mint nekem. És most nem tudsz megállni, de nem tudsz. 56, 353. Köszönöm. 56. Megkérdezte 1.2 mögé, Ford Focus Tournier 1.6 elé. Minden jön azt a időt, elértük. Hát, kell ezen beszélni. Megnyomod az oldalát. Az oldalát? Aha. Nem akartuk tudni, de köszönjük. Az van, hogy rögtön a győztest is üdvözölhetjük, hiszen nagyon csúnyán ránk vertél. 56-os idő, már nem emlékszem pontosan, mert megalázó.
De egyébként Adri azt is hozzátette, hogy valami Dacia Duster 1.2 mögé. Nincs érzéke, ő is kijött a ritmusból. És itt kihagyottam rádió egy kicsit. Az élményekre vagyok kíváncsi, hogy ez milyen. Ahogy beszéltük Janinál is, szerintem 5-6 kör után azért meg lehetne szokni. Most semmi tudatosság nem volt benne, tehát ha nem éreztem jól, hogy mit csinál, akkor a másik irányba tolom, ha az nem tetszik, akkor a másik. Tehát mindig a másikba kell, ha valami nem jó. És annyi tartás legyen benne, hogy az még ne legyen hiba. Igen, tehát annyi ráhagyás mindig kell, tehát azért a nüanszokról nem beszélhetünk. Ez a kanyar is, itt az utolsó kanyar az eléggé... Azért daráltad a gumit. Nagyon szép volt, daráltad a gumit, tehát láttam a forintokat magam előtt. Hogyne, persze.